Végeredmény hivatalos, és ahogy a táblán láthatják, mindössze 400 másodperc választotta el Árundát és Emelekről Szerbátát. Volt olyan pillanat talán, ahol 93 méternél, ahol még picit előrébb volt a Árundát. Jó hajrával végül is megnyerte a filmet. Heat 6. Hatodik futam, és itt is van egy visszalépünk, a kettes pályán maradt üresen a hongkongi Yan Yetun Ho, aki nem volt el. A hármas pályán pedig az elég Gátári, aki az első féltár után első helyen. 22-45-ös részére, és különbséget ügyekhez képest a második helyen álló Libanoni versenyzőt 10 másodperccel mögötte. Most erősítenek el a többiek, és lehet még egy nagy versenyben. És olyan pici különbség, nem a Libanoni Gyulai, talán egy picit előrébb volt a 4-es pályán, mégis előzi az időt, és végül megnyeri a fogalmat. 47-91-es időeredmény, az első 48 másodpercen belül úszás. A végeredmény pedig hivatalos. Simon Gyulai 47-91 az első, Gátári pedig a második. És ez a Gyulai vezetés összetett verseny természetesen. Akkor, amikor a gyakorlatilag következik. 791, the quickest time. First person inside 48 as well. And coming. These are going to 48 straight T1. Moving our way through these heats because this is heat 7.